kárhoztatások azoknak, akik Krisztus Jézusban vannak, akik nem test szerint járnak, hanem lélek szerint. Mert a Jézus Krisztusban való élet lelkének törvénye megszabadított engem a bűn és a halál törvényétől. Mert ami a törvénynek lehetetlen vala, mivel hogy erőtelen vala a test miatt, azaz az Isten az ő fiát elbocsátván, bűntestének hasonlatosságában és a bűnért kárhoztatá a bűnt a testben. Hogy a törvénynek igazsága beteljesüljön bennünk, kik nem test szerint járunk, hanem lélek szerint. Mert a test szerint valók a test dolgaira gondolnak, a lélek szerint valók pedig a lélek dolgaira. Mert a testnek gondolata halál, a lélek gondolata pedig élet és békesség. Mert a test gondolata ellenségeskedés Isten ellen, mint hogy az Isten törvényének nem engedelmeskedhetik, mert nem is tehetik. Akik pedig testben vannak, nem lehetnek kedvesek Isten előtt. De ti nem vagytok testben, hanem lélekben, ha ugyanaz Isten lelke lakik bennetek. Akiben pedig nincs a Krisztus lelke, az nem az övé. Hogyha pedig Krisztus ti bennetek van, jó lehet a test, holt a bűn miatt, a lélek ellenben élet az igazságért. De ha annak a lelke lakik bennetek, aki feltámasztotta Jézust a halálból, ugyanaz, aki feltámasztotta Krisztus Jézust a halálból, megeleveníti a ti halandó testeiteket is az ő ti bennetek lakozó lelke által. Annak okáját, atyám fői, nem vagyunk adósok a testnek, hogy test szerint éljünk. Mert ha test szerint éltek, meghaltok. De ha a test cselekedeteit a lélekkel megöldökölitek, éltek. Mert akiket Isten lelke vezérel, azok Istennek fiai. Ebben az igeszakaszban lehet olvasni arról, hogy hogyan lehetséges az, hogy valaki Istennek tetsző módon éljen, úgymond lelki életet. Lelki emberek lévén, vagy hívők. Lelki életre hívott el bennünket Krisztus, mivel ő megváltott a vére által saját magának. És amikor újjászületünk, megtérünk, Isten gyermekévé fogad bennünket, akkor ott van a hívőben, az új hívőben egy olyan vágyakozás, hogy én szeretnék úgy élni, mint ahogy a Biblia elvárja, mint ahogy a Jézus Krisztus elvárja, mint ahogy a lélek indítaná engem. Van az a gondolat, hogy ilyen hívőket segítő tanács, hogy amikor valami döntést szeretnél hozni, hogy Jézus a helyedben megtette volna-e ezt az adott lépést. Ez gondolom hallottátok már sokan, hogy feljött kérdés a hívő életébe, hogy tegyen, ne tegye, menjen ide, menjen oda, és akkor van az a tanács, hogy gondold át, hogy Jézus elment-e volna oda, hogy Jézus hogyan döntött volna ebben a helyzetben. És ez egy jó tanács igazából, csak kicsit kell pontosítást adni hozzá. Ugye sokan úgy akarunk járni, mint Jézus, és feltesszük ezt a kérdést, és nincsen ezzel semmi baj, hogyha ezt tesszük, hogy mit tenne a helyemben Jézus, hogy feltesszük ezt a kérdést. De itt ebben a szakaszban egy csomószor olvastuk, több versnek is a végén ott van az a kifejezés, hogy lélek szerint kell járni. Nem azt mondom, hogy a Jézus szerinti járás, vagy a lélek szerinti járás, az két különböző dolog, de Jézus nagyszerű példa volt arra, hogy ő maga hogyan járt lélek szerint. És nyilván, hogy a Jézus példáját követjük, akkor végül is oda lyukadunk ki, hogy lélek szerint járjunk, csak elsősorban nekünk az van parancsolva, hogy lélek szerint járjunk. A lélek gondolatait vigyük véghez, ami cselekedeteink a végső soron a lélek gondolataival legyenek egyenlő. És ez az igazán jó gondolat egy hívő életében, amikor azon gondolkodik, hogy a lélek erre indítana engem. Az Úr Jézust erre indította volna a lélek, kicsit pontosabban megfogalmazza ezt a kérdést. És jó az, hogyha minden hívő lelki akarna lenni. És egy valójában újonnan született hívőben tényleg ott van ez az érzés.
én lélekben vagyok, kedves akarok lenni Isten előtt, lelki módon akarok élni, Isten kedvességét szeretném az életemben. És ezek mind nagyon jó gondolatok. És egyszer volt egy bibliai iskolai úra, ez valamiért eléggé megmaradt bennem, és nem tudom pontosan, hogy melyik bibliai iskola volt, meg melyik tantárgy, de ilyen lélekkel kapcsolatos dolgokról beszéltünk, és növekedés, ez volt a téma. És a Totter bácsi, a tanár feltette a kérdést, hogy ki az, aki lelki? És volt ott egy fiatal hívő, és azt mondta egyből rávágta, hogy hát én! És kicsit vicces volt ez a helyzet, mert ez ilyen büszkeségnek hangzódott, hogy na ki az, aki lelki? Hát én! De fiatal hívőként jó volt az a gondolat, hogy benne, hogy mert ő nyilván nem büszkeségből mondta ezt, nem. Még új volt a hitben, és arra gondolt, hogy a megtért emberek azok lelki emberek. És tényleg erre van szükség, hogy az ember törekedjen a lelkiességre. Hogyan lehetséges ezt elérni? Azt olvastuk ebben az egész szakaszban, hogy a lélek dolgain kell gondolkozni. A lélek dolgain kell, hogy járjon az eszünk, a fejünk. És manapság ugye, rengeteg úton, módon maga az ördög akar betörni a mi fejünkbe. A reklámok által, amikkel csábít bennünket, aztán meg kívánságával, az élet kérkedésével, ami mindenhol körülvesz bennünket, és gondolkodunk is rajtuk jó sokat, hogy hogyan lehetne azokat elérni. Csak vajon ez a gondolkodásmód, ez lélek szerinti-e? Nem probléma az, hogyha valaki értelmes keretek között előre akar mozdulni az életében, és ilyen gondolatai vannak, hogy ezeket hívő módon lelki keretek között megvalósítja. De amikor olyan gondolatok keringenek bennünk, hogy hogyan lehetne elérni ezeket Isten törvényén kívül, az már nem lelki képen való gondolkodás. Tehát arra indít, arra buzdít bennünket ez a felolvasott igeszakasz, hogy a lélek dolgain gondolkozzunk. És nagyszerű lenne ez, csak itt jön pont ez a nehézség, hogy nem erre vagyunk beállítva. Alapvetően sajnálatos módon. Nem erre szocializálódtunk, nem erre világba jövőre, nem erre neveltettünk. Vannak jó hitetlen emberek, akik lehet, hogy jó erkölcsös neveltetést annak próbálnak adni a gyermekeinknek, de akkor is maga az egész világ arra van felépítve, arra van specializálódva, hogy ne lélek szerint gondolkozzunk, hanem test szerint. És ebből a test szerinti gondolkozásból kijövén, vagy újjászületvén, vagy kiszületve ebből, beszületünk Istennek a családjával, pedig azt mondják, hogy lelki képen gondolkozzatok is. Itt jön ennek az egész gondolkozásmódnak a nehézsége, hogy hívőként ez van elvárva tőlünk, hogy lélek szerint járni, lélek szerint gondolkozni. De ugye az egész világ pont a testérségre van felfűzve, és ezért van, hogy mindenfelé reklámot lehet látni, és az ördög hogy rájátszik az élet kérkedésére. Erre van szükségére, ezt vedd meg magadnak, ettől leszel boldog, hogyha ezt megkapod, hogyha ezt látod, legelted rajta a szemedet, vagy ilyenek. És ez teljesen messzire visz bennünket a lélek szerinti gondolkodástól. A testi gondolkozás az leginkább az önzésre alapul. Az élet kérkedése, szemek kívánság az, hogy mindig igazából önzés. És tényleg az egész világ erre van beállítva, hogy akkor tudsz elérni valamit, hogyha önző módon lenyomsz másokat. Akkor tudsz valamire vinni az életedet, hogyha önző módon viselkedsz másokkal szemben. És ez sajnálatos módon egy elég alapvető gondolkozásmód a testi gondolkozásban. Tehát testi gondolkozás legfőképpen az önzésből áll. Ugye maga például gyereknap. Voltunk ilyen gyereknapi programon, és hát ott elég sok önzést lehet is látni a szülők részéről. Nem csoda, hogy
testi gondolkozásról azt olvastuk, hogy az halál. Az maga a halál. Akár ebben az önző gondolkodásban az is szokott lenni, hogy mások halálával, azzal megy előre majd az én dolgom. Azáltal tudok én majd előre lépni, nem? Annyira eljön őket, hogy akár belé is hal az ember. Nem feltétlenül. Nem feltétlenül. Testileg, csak ahogy a hírnevét megölöm, hát ezzel szinte azt az embert ölöm meg. Ahogyan bizonyos dolgokban el lehetetlenítem, hát abból soha nem fogok felállni az a másik embert. Na ez a világi fajta gondolkodás, ez a testi gondolkodás, amitől el kell térni, amitől meg kell térni a hújában. A világnak olyan leges-legelején ott láttuk ezt a halál gondolkodást, a testi gondolkodást, amikor ténylegesen a halál gondolata fogant meg Káin fejében, és meg is csinálta ezt a testvérével, Ábellel. Ez a lelki életmód, amire, ahogyan az elején utaltam, ez ott van a hívő életben. Ott van minden hívő szívében, ott van a te szívedben is. Igazából remélem nem nagyon mélyen elásva, vagy annyira remélem nem oltottak meg az idők során a Szent Lelket. De ott van ez az egészséges vágy minden hívőben, hogy én szeretnék lelki képen élni. Én szeretnék a mennyi atyámnak a kedves életmódot élni. És ez az egész a gondolatban tűr el. A gondolkodás módunkban. Ezért van ez az igaz szakasz, a vége felé beszél arról, hogy gondolatban tűr el ez a csata. A lélek gondolataira kell gondolkodni, és a test cselekedeteit azt meg kell örökölni. Az, hogy te magad mire gondolsz, mind gondolkodsz, mind jár az eszedet, merre hagyod el csatankolni a gondolataidat, ez mutatja meg, hogy testi vagy, vagy lelki vagy. És amin nagyon sokat gondolkodik az ember, előbb-utóbb gyakran az valóságá válik az életében. Ezt nem törvényszerűségképpen mondom, de gyakori dolog ez, hogy amin az ember elmélkedik, hát az előbb-utóbb igazi vágyá formálódik a szívében. Aztán szeretné azt megcsinálni, és teszi érte lépéseket, és sokszor ezek a dolgok valóságá is válnak az életünkben. Csak kérdés, hogy ezek lelki gondolatok voltak, és a lelkiség valósul meg az életünkben, vagy világi eszközökkel, testi gondolatok és testi önzéshez, halálhoz vezet. Vannak olyan kísérletek, hogy próbálnak csinálni gondolatolvasó gépeket. Ugye az ember próbál sok mindent elrejteni, elássák az ember az dolgokat, elégetnek, vagy hát akkor, hogyha elégetünk valamit, egy dokumentumot, akkor is teljesen megsemmisül, visszaállíthatatlanul, de van még egy olyan terület, ahol nem sikerül bejutnunk, eljutnunk. Ez az ember a gondolata. Hogyha ott el van ásva valami, és van akarat ereje és kínzás ellenére sem hagyja ki magából, akkor oda is jó mélyen el lehet ásni a dolgokat. És az ember szeret is ott a gondolatában csak olyan dolgokkal ellenni, amit másnak nem akar megmutatni, nem akar felfedni, vagy kiásni. És egyszer láttam egy ilyen tudományos kutatást, hogy próbálnak gondolatolvasó gépet csinálni. Nagyon sokan érdeklődnek egy ilyen gép után. Nyilvánvalóan nem csak a bűnüldözés és ilyen áldozatok, hanem tisztességtelen dolgokra is fel akarják használni, és az ember igazából fél egy kicsit attól, hogy így felfedődik az, hogy mi van az én gondolatomban. És mutattak ilyen képeket, hogy tudjátok, hogy az ember fejére ilyen sok drótot így rácuppantanak, és akkor ilyen mutatnak nekik egy képet, mutattak egy elefántot, és akkor mutatták azt, hogy a dolgokon keresztül mit tudott a gép kitalálni, hogy mi lehet az ember fejében, és hát valami elefánt hasonló formájú dolgot megjelent. Eléggé ijesztő volt első látásra, hogy így a kb. Szinte a gondolatolvasás kezd előjönni. Nem tudom, hogyha ténylegesen lesz ilyen, valószínűleg az Antikrisztus például sokat fogja használni. De mi van a te gondolatodban? Annak az embernek mutattak egy elefántot, és az volt a gondolatában, hogy arra gondolt. És valamelyest ilyen a ködben
Mert a testnek gondolata halál, a lélek gondolata pedig élet és békesség. Na, hogyha téged rácuppantanak arra a gépre, mi van a te helyedben? Hogyha minden gépnél sokkal tökéletesebb a személy, maga az Atya Isten, megvizsgálja a szívedet, milyen gondolatot lát oda bent. A test szerinti gondolkozás az halál, a lélek szerint való gondolkodás pedig élet és békesség, azt olvassuk. Nem meglepő, hogy az embernek a bűnösségétől, bűnös mi voltából fogva, sokszor olyan gondolata van, ami igazából halálra vívő gondolat. Sok bűn, ami meg van említve, az igazából végső soron halálra visz. Ugye az 1 Mózes 6:5-ben olvasok azt, hogy az az, ami előtt Isten látta azt, hogy megsokosodott az ember gonoszsága a Földön, és hogy szíve gondolatának minden alkotása szüntelenül csak gonosz. Szíve gondolatának minden alkotása szüntelenül gonosz. Amit gondolkodott, az végig is végezik az ember. Megalkotta. És a gonoszsága járta az ember az eszét, és gonoszságot alkotott, hozott létre. És hogy a szüntelen csak gonosz. Volt igaz ez évezredekkel ezelőtt, és hát a világon földjében inkább lefelé megy. Mennyivel igazabb az, hogy manapság, hogy megnézzük az emberek szívét, gondolatát, akkor nem azt mondom, hogy élet és békesség van ott. Tud az ember erre gondolni, és tud tenni ennek érdekében, van olyan, hogy valami jó ügy, mellé az emberiség felsorakozik, és van valami katasztrófa a dolog, és menjünk, és keressük meg az embereket, és az élet. Te gondolkodik az ember, hogy hát vannak még túlélők, és mentsük meg őket, az ő életüket, és az élet gondolat, békesség gondolat. Vásunk véget a háborúnak, milyen békesség, tehát ezek jó gondolatok, de alapvetően az ember benne, az ember szívében való gondolatok sajátos módon inkább halálhoz köthetően. A test gondolatai azok inkább ezek. Mi azt olvastuk, hogy lehet egyszer, hogy a test szerint valók a test dolgaira gondolnak, mert a testnek gondolata halál. Illetve azt is olvastuk még, hogy 8-as vers, és akik pedig testben vannak, nem lehetnek kedvesek Isten előtt. Tehát akik test szerint gondolkoznak, azok halál gondolatokon vannak, és nem lehetne kedvesek Isten előtt. Egyfajta ellenségeskedés van köztük és Isten között. Ez a halál gondolat, ez gyakorlatilag egy ilyen passzív gondolat. Ugye a halál az elkülönülést jelent. Az én gondolkodásomban elkülönülök Istentől. Istennek van egy terve, egy jó terve, egy áldásokkal teli gondolata, hogy erre felém ember, ez áldáshoz visz téged. De nekem van egy olyan gondolatom, ami Istentől el van szakítva. Halál gondolat. Istentől való elszakítottság, az a halál. Az én gondolatom az pedig az, hogy elmegyek arra. És ez egy testi gondolat, ez egy, az a halál gondolata. Elválasztulni, elidegenedni Istentől, amikor az ember azon gondolkodik, hogy hogyan tudnám ezt én véghez vinni Isten nélkül. És hogy a világiaknál szüntelen minden erről szól, hogy hogyan lehet Istent kizárni az életemből, hogyan lehet Istent a társadalomból kirekeszteni, és mindenféle izmusok megjelentek ezzel kapcsolatban. És ki akarják rekeszteni az Istent az életükből, a gondolatainkból. És ez a fajta gondolat, ami kirekeszti Istent, ez a halál. Ez a halál gondolat, ez a test gondolata. És olvastuk azt is, hogy úgy ellenségeskedés Istennel. Ugye a halál az kb. Úgy mondható, hogy ilyen passzívabb dolog, hogy Istentől így eltávolodok, és engem nem érdekel Isten, hogy rá sem gondolok, megvan az én utam, módom. De az, amikor ellenségeskedni Istennel, hát az pont, hogy aktívan szembe megyek Istennel szemben. Tehát azt mondja ezek a versek, hogy a testnek gondolata az halál.
valóság, és az élet. Hogyha az életre gondolkodsz, akkor végső soron ki fogsz jutatni Jézus Krisztushoz. Tehát amikor arra gondolsz, hogy az én utamat olyan tehetném, lélek szerint, ami az életre visz, akkor a gondolkodásodban előbb-utóbb ki fogsz jutatni Jézus Krisztushoz. Ő az élet. Aztán azt mondja, hogy lélek szerint gondolkodnak, a lélek gondolata pedig élet és békesség. Tehát a lélek, a Szentlélek egyszer gondolkodik az életen, Jézuson, illetve gondolkodik békességen. Akkor leszel lelki, hogyha a lélek szerint gondolkozol. Azokon a dolgokon gondolkozol, amiken a Szentlélek gondolkozik. És azt olvasok itt, hogy a lélek gondolata élet és békesség. A békességhez is ugyanazt lehet elmondani. És Jézus azt mondja, hogy békességet hagyok néktek. Az én békességemet adom néktek. Nem úgy adom én néktek, amint a világ adja. Ne nyugtalankodjék a szívetek, se ne féljen. A lelki gondolatok, béka gondolatok, azok is igazából előbb-utóbb Jézus Krisztushoz fognak vezetni. Jézus azt mondja, hogy én olyan békességet adok neked, ami teljesen más világ által kínált békességhez képest. Hogyan lehet lelki dolgokon gondolkodni? Több különböző gyakorlati javaslatot lehetett erre már hallani az évek során. Nagyon gyakran szokták ajánlani azt, hogy tanuljál meg igeverseket kívül, és hogy azok legyenek a szívedben. Azt mondtam az elején, hogy vajon mi van a te szívedben? Az életnek gondolatai, vagy a halálnak a gondolatai? Igeversek vannak a szívedben? Tanulgatunk meg igeverseket. Régen az volt, ugye, hogy minden héten igeverset megtanulni. Azok kevésbé maradtak meg. Most az van, hogy havonta megtanulni verseket. Ezek valamelyest jobban megmaradnak az emberben. Sőt, a misiben őben nagyon jól megszoktak ezek maradni. Már korábban mondtam ezt a bizonságtételben, de milyen jó az a példa, amit lehet látni akár egy ilyen kisebb gyermeknél, akinek még nincsen teljesen kiforrott személyisége, és azért lehet látni, hogy a kis szívében milyen dolgok, gondolatok vannak. És van néha sajnálatos módon, hogy reggelente így rosszul szoktam lenni, és teljesen így elterülök meg ilyen szinten, és hát évente egyszer-kétszer. És a Misi, ő még sohasem látta ezt. És amikor ő legelőször meglátta, akkor hát még kiforrottlan személyiségként, hogy most mit csináljon, vagy nem tudja, hogy hozzon egy pohár vizet, vagy hogyan segítsen. És mi van az ő kis szívében? És nem kellett ilyen gondolatolvasó detektort rátenni a fejére, hanem megmutatta, hogy mi volt az ő szívében. Elkezdte mondani a legelső igeverset, amit egy ilyen havi igeverset megtanult valahol az életében. Szóval nálam egy hét volt, jó az Úr, és hogy amikor ott feküdtem, és elég rosszul voltam, akkor azt hallani, hogy a fiam elkezdi mondani ezt, hogy erősség a szolgatás idején, és ismeri a benne bízókat. Hát segítség volt. Ez életgondolata volt. Ez adott békességet. Miközben a szóval van ott az ember, az eléggé nyugtalanító saját magának is. De az ő szívében nem ez volt. Olyan gondolat, ami élet és békesség. Ezért jó például, hogy megtanulja az ember az igét kívülről, és a szívébe rejti el az Istenek beszélét, hogy ne vétkezzen ellene, ahogyan a Zsoltárban olvassuk. Lélekben járni, a lélek dolgai gondolkodni. Amikor azon gondolkodsz, hogy talán a testünkből fakadóan ott van bennünk az első gondolat egy másik ember felé, hogy benek folytanám. De mégis a lélek gondolata arra visz engem, hogy hogyan lehet őt szeretni. Örömmel. Békés módon, hogy eltűrni őt békességesen. És szíveséget is tenni akár neki, jóságosan. Mint valami hűséges társ. Szeliden, de azért mértékletességgel is. Na, amikor ezen gondolkodik valaki, akkor azt mondja utána a Bácsi 5-ben a következő
békessége, és nincs csak ez a békesség dolog előjön, mert minden értelmet felgyújtva, meg fogja őrizni szíveiteket és gondolkodni Krisztus Jézusban. Továbbá, Atyám fiai, amik csak igazak, amik csak tisztességesek, amik csak igazságosak, amik csak tiszták, amik csak kedvesek, amik csak jó hírek, jó hívek, ha van valami erény és ha van valami dicséret, na ezekről gondolkodjatok. Azt mondja a Biblia, hogy ezek legyenek a fejetekben. Meglátni azt, hogy miben lehet megdicsérni valaki mást. Tudom azt, hogy a gyülekezetben vannak olyanok, akiknek pont az a lelki ajándékban, hogy dicsérni másokat, amik csak igazak és csak tisztességes. Kedvesek egymás felé. Na, ezek az élet gondolatai. Ezek a békesség gondolatai, ami minden értelmet felül halad. Hogyha ezek a gondolatok vannak benned, akkor fogod ezeket megtenni. Hogyan lehet ezeket a gondolkodást, ezt a gondolkodást megélni? 10-11-es versben azt olvastuk, hogyha pedig Krisztus, ti lennetek van, jó lehet a test, holt a bűn miatt, a lélek ellenben élet az igazságért. De ha annak a lelke lakik bennetek, aki feltámasztotta Jézust a halálból, ugyanaz, aki feltámasztotta Jézus Krisztust a halálból, megeleveníti a ti halandó testvéreket is az ő ti bennetek lakozó lelke által. Ezt a halandó testünket, ezt Jézus Krisztus megeleveníti. Ugye egyszer ad újjászületést a megtéréskor lelki értelemben, de ami gonosz testünket, ó természetünket, azt is újjáformálja, azt megeleveníti, azt olvasjuk. Amikor egy keresztény megéli a hívő életet, akkor valójában csodát látsz. Amikor keresztény lelki módon él, akkor az valójában egy feltámadás ez a vers szerint. Mert akkor azt látjuk, hogy annak lelke, aki megelevenítette Jézust a halálból, bennünket is megelevenít. A mi testünket is megeleveníti. Ugye azt akarok mondani, hogy a testet azt meg kell ölni, a testnek meg kell halni. És igen, tényleg. Nem olyan rossz ez a gondolat, de az Róma 8.13-ban mit olvasunk? Mert ha a test szerint éltek, meghaltok. De a testet a lélekkel megöldököitek, éltek. Valaki döntte a verset, amit felolvastam. Mi volt, amit kihagytam belőle? Régen, régi időben az volt, hogy mondott a ritkát, hogy a verset, mindenki elkezdte keresni, és nézti közösen. Róma 8.13. Mert ha a test szerint éltek, meghaltok. De ha a testet a lélekkel megöldöklétek, éltek. De a test cselekedeteit, igen. Lélekkel megöldöklétek, éltek. A test cselekedeteit kell a lélekkel megöldökölni. Nem magát az egész testet, mert azt olvastam itt korábban, hogy azt a testet, azt a halandó testet, azt meg akarja eleveníteni az Atya. Megeleveníti a ti halandó testeiteket is az ő ti bennetek lakozó lelke által. A Szentléleknek ezt a halandó testet, ezt meg kell elevenítenie. Persze igaz az a gondolat, hogy meg kell öltökölni ugye az ótermészetet, a régi testet. De ahogyan valaki remedítkezik, és a víz alá megy, az jó, hogy megöldökölni a testet, csak ezt a testet meg akarja eleveníteni az Atya lélek által. Na erre van szükség, vagy ezért van szükség a Szentlélekre a mi életünkben. Ekkor élünk igazi lelki életet, amikor a mi testünkkel is dicsőítjük a mi mennyei Atyánkat. Nyilvánvalóan ez saját elégből megöldökölni, hát már lassan megy. Nem, hogy feltámasztani, és megeleveníteni azt a testet. Na ezért kell a lélek, mert hogy azt mondja, hogy a lélek által. Ezért van szükség a Szentlélekre. Ezért jött el a Szentlélek, és ezért van plusz segítségünk nekünk. Minden ótestvártani Szenthez képest.
lélekkel megöldökölni. Egy hasonló, szinte párhuzamos igeszakaszban a Galácia 5-ben következőt olvassuk. Galácia 5, 16-os, 17-es vers, ezt el sem fogom felolvasni. Mondom pedig, lélek szerint járjatok, és a testnek kívánságát véghez ne vigyétek. Mert a test a lélek ellen telekedik, a lélek pedig a test ellen. Ezek pedig egymással ellenkeznek, hogy ne azokat cselekedjétek, amiket akartok. Mert ott van bennünk az akarás. Ott van bennünk az, hogy szeretnénk lelki képen élni, csak a lelki gondolkozás és a testi gondolkozás az egymással ellenségeskedésben van, ahogy olvassuk. De ott is, Galácia 5-ben is, szintén ott van a bátorítás, hogy lélek szerint járjatok. És az Úr Jézus nagyon jó példa erre, hogy ő maga hogyan járt lélek szerint. Ugye ott van például az az eset, amikor elment a pusztába és megkísértetik háromszor is. Mind a háromszor a válasz az lelki válasz volt. Ott voltak fizikai dolgok, amikkel kísértette őt a sátán, és mégis lélekkel öldökölte őt meg. Biblia vers volt a válasza. A lélek kardja azzal harcolt vissza. Vagy mikor az Úr Jézust Péter kísértette, és mikor arról volt szó, hogy az Úr Jézus kezdte megjelenteni az ő halálát, hogy meg kell halnia, sokat szenvednie, meghalnia, és harmadnapon feltámadni, akkor Péter ugye félre vonja, és mondja azt, hogy figyelj, Mester, ez sok lesz, és te ilyet nem mondjál. És Jézus visszaválaszol neki, hogy támaszt tőlem, sátán, és lelki módon harcol ez ellen a kísértés ellen. A Getsemáné kertjében is volt egy jó erős lelki harc. És lelki harc volt, tehát harcolni úgy lehet harcolni, hogyha van ellenség. Szerintem igen nagy lelki csatát hívott ott a Getsemáné kertjében is az Úr Jézus. És győzedelmes lett. Azért, mert lélekkel legyőzte. Lélek gondolatával legyőzte a testnek a gondolatát. Mit csinált ott is az Úr Jézus? Imádkozott. Az imádkozás, az imádságban pedig erősen lelki természetű dolog. Ezért igaz az a mondás, hogy az a tanács, hogy megtanulni igéveseket. Az igével legyőzni a testi gondolatokat. Imádsággal legyőzni a testi gondolatokat. Nem azt mondom, hogy ne egyen az ember, ugye az Úr Jézusnál is ott volt az a kísértés, vagy éhes volt, hát én nem azt mondom, hogy minden egyes alkalommal, hogyha valaki éhes, akkor az kísértés természetes emberi dolog. De hogyha valaki például böjtöl, már pedig az Úr Jézus azokban a napokban, azokat a napokat böjtölésre szánta, és akkor valaki azt mondja, hogy na én elkezdek dézsmálni, hát az akkor már bűn lenne. És ott is az Úr Jézus lelkiképpen állt ellen, és Biblia verset válaszolt. Getsemáné kertjében is imádsággal hatakozott. A testi gondolatok ellen kikerülni a keresztfát. Azt mondja Róma 8.13-nak a vége, mert ha test szerint éltek, meghaltok. De a test cselekedeteit, a lélekkel megöldökölitek, éltek. Élni az egy naponkénti esemény. Ugye a születés az egy pillanatszínű. De élni, hát minden nap kell élni igazából. Pál apostol ezt a lelki életet, azzal vesz, lelki való életet azzal indítja, hogy oda szállni magunkat Istennek. Róma 13-14 mondja azt, hogy se ne szálljátok oda a tagjaitokat hamisságnak fegyvereiül a bűnnek, hanem szálljátok oda magatokat az Istennek, mint akik a halálból az életre keltek, és a ti tagjaitokat igazságnak fegyvereiül az Istennek. Mert a bűn ti rajtatok nem uralkodik, mert nem vagytok törvény alatt, hanem kegyelem alatt. Odaszállással kezdődik Jobbából ez az élet, amiről beszél
később Pál. Ha a test cselekedeteit a lélekkel megadatítottak, akkor éltek. És az odaszállással elkezdődik ez az élet, de mégis minden pillanatban kell megölni a test cselekedeteit. Ezért mondja később Róma 13:14-ben, hanem öltözzétek fel az Úr Jézus Krisztust, és a testet ne tápláljátok kívánságokra. Ez jelenti azt, hogy naponként élni, életben maradni. Nem a testet táplálni, hanem lelkileg táplálni magunkat. Lelkileg táplálkozni. Nem megadni azt a kívánságot az én testemnek, amire csábít az én szemem, vagy indítanak az élet kérkedésre. És ez gyakorlatilag, hogy nem adom meg a testemnek azt, amire a kívánság édesgeti, amire a kísértés vonza, na ez gyakorlatilag önuralom. És honnan kezdődött ez az egész gondolat? Mert hogy a világiaknál a testi gondolkodásban az alapvető gondolat nem más, mint az öntözés. Hívő oldalon pedig eljutottunk oda, hogy önuralom. Milyen érdekes a magyarokban, hogy mindegyiket ilyen ön dologgal kezdődik. Testi gondolatoknál ott van az önzés. Lélek szerinti gondolkodásnál pedig sokszor kell, hogy legyen az önuralom. Vajon képesek vagyunk erre? Vajon engedjük el azt, hogy Jézus Krisztust, ahogyan feltámasztotta az Atya, vajon hagyjuk-e neki, hogy megelevenítse a mi halandó testünket is bennünk lakozó lélek által? Azt olvastuk a legesleg utolsó felolvasott versünkben, mert akiket Isten lelke vezérel, azok Istennek.